Sok szeretettel üdvözlök újra mindenkit innen a vízpartról, és aki követte az előző kis videónkat, az látta, hogy azzal búcsúztam el, hogy a Balatonon mutattam be az újévi újdonságokat, és próbáltunk PVA bages technikával, úgymond nagyon rövid idő alatt, csak egy ilyen rapid pecára, 10 óra alatt halat fogni, mint utólag kiderült a legesélytelenebb időszakban, mert talán itt ezt már le lehet szűrni, hogy itt a Balatonon nappal 10 óra és délután 4 óra között van a legkevesebb kapás, de végre sikerült megtörni a csendet, és ezzel a PVA bages technikával, partról dobálva sikerült megtörni a csendet ezzel a kis cukikával, úgyhogy nagyon örülök neki, és hogyha kíváncsiak vagytok, hogy ez a 48 órás, talán még ezt is lehet rapid pecának nevezni, hogyan végződött, akkor kérlek, tartsatok velem! Jaj, nagyon örülök. Hát tényleg a múltkori kapástalanság után ez már óriási megváltás, úgymond. Ő se a mordály, de nagyon örülök neki, úgyhogy folytatjuk tovább, reméljük, hogy lesz még. Tartsatok velem továbbra is. Most már talán azt gondolom, hogy a mögöttem álló időszakból levonva a következtetéseket, azt mondhatom nektek, hogy a PVA bagből a Natur pellet, és ehhez viszont az M1-es Wafters gyári csali az, amit elhúz. Az M1-esre több kapásunk is volt, de több halvesztés is, nagyon akadós előttünk. De nagyon örülök ennek a újabb halacskának. Júj, kis balatoni. Biztosan sokakban felmerült, hogy mit keres ez a csónak a háttérben, amikor azt állítjátok, hogy ti partról dobáltok. Elmondom a történetet. A következő a helyzet, hogy annyira akadós itt előttünk, hogy egyszerűen alig lehet a halat kiszedni, több leakadt, több halvesztésünk volt, több szakadásunk. Ez abból adódik, hogy itt rengeteg ilyen leszúrt karó van, ami ugye ahova a csónakokat szokták ugye kikötni, és hát ezek szinte teljesen ellehetetlenítik a horgászatot, plusz ugye a sodrás is sokszor olyan nagy faágakat, meg dücskőket, amit talán ott oldalt is láttok, hoznak, ami egyszerűen sokszor ellehetetleníti a horgászatot. És az az érdekesség történt, hogy a szomszéd itt hagyta nekünk a csónakot, mert mi csónakot se hoztunk, se GPS, semmit, ilyen dolgot. Ők adták a motort is, meg mindent, hogyha ilyen gáz van, akkor legalább rá tudjunk menni a halra. Viszont az a probléma, hogy rámentünk ugye, amikor leakadt, ha ott voltam benne, mondom, nézzük már meg akkor a vízmélységet, hiszen az, aki vendégül látott bennünket, ő itt szokott horgászni, azt is elárulta, hogy 5 héttel ezelőtt horgászott utoljára, akkor fogtak a szomszédjával, ő egy 8 kilóst, a szomszédja pedig egy 10 kilós, tehát ez egy nagyon ígéretes hely, többször itt horgásznak, és akkor hát most persze ez itt volt evidenciába, hogy ide horgásszunk. Igen ám, csak amikor bent voltunk Gergő barátommal, mondom, nézzük már meg azért, hogy milyen az alja, milyen mély, ha már ott vagyunk. Hát megmondom őszintén, hogy egy kicsit lesokkolódtam, ugyanis normál esetben legalább egy 1,30-as víznek kellene lenni, most 90 centi a víz a bójánál. Hát teljesen elkenődtem, és jó, persze biztos a déli oldalon, vagy a déli parton vannak olyan helyek, ahol ez nem annyira tragédia, de hát most itt az a helyzet, hogy október közepén vagyunk, 12 fokos a vízhőmérséklet, és 12 fokos vízben, hát a 90 centis vízben nem gondolom, hogy nagyon aktívak a halak, úgyhogy én ezt is csodának veszem, hogy ezt, amit tudtunk fogni, hogy ennyit fogtunk itt partról. Viszont az a helyzet, hogy mivel ez elkenődött, legszélesebben összepakoltunk volna Gergővel és hazamentünk volna. De aztán, ha már itt volt a csónak, adta magát a lehetőség 36 óra után, hogy akkor húzzunk be 2 botot,
és akkor elindultunk befelé, mert azzal kezdődött, hogy ugye 116 méter után megnéztük, hogy hát ha mögötte van egy törés, ott hirtelen mélyül, lenne egy másfeles vízünk, vagy valami, már azt mondom, hogy akkor ez szuper lenne. Hát képzeljétek el, hogy ez egy lassan, egyenletesen megy lefelé a vízmélység úgy, hogy a 116 méterről bementünk 150-ig, amit mi még meg tudunk szpombolni, meg tudunk baggel dobni, és ott is még mindig csak ilyen 1 méteres, maximum 1,10-es víz van. Úgyhogy bementünk beljebb, és akkor ilyen 250-en találtunk ilyen márgás, kagylós részt, ilyen 250-300 között, mivel nincs nálunk se GPS, semmi, hanem csak tényleg tapogatóruddal, és ott úgy képzeljétek el, hogy ott 1,70-es a vízmélység, tehát 1 méter 70 centi, és akkor oda letettük, és hát bentről ugye ugyanezt a technikát használtuk, látjátok, abban a kivétellel, hogy nem baget használtunk, hanem normálisan feltettünk előkét, hosszú előkét, a csalit, M1-es csalit raktunk fel 30-ast, meg raktunk fel Tuna Black Peppert, 24-est, meg raktuk fel a C2-es 20-ast duplát, főzöttet, a versenycsalit, és ugye ugyanezzel a mixel, a magmixel, ami a jövő évi újdonság, amit itt is használtunk röviden, ezzel a Red One mixel, és ugye erre rajta a folyadék, a piros likvid, ezzel etettünk rá, és néhány szem boilit elszórtunk, és hihetetlen, de több kapásunk volt, folyamatosan a vízen voltunk. Megmondom nektek őszintén, van olyan hal, amit már ki se hoztunk, hanem már ott visszaengedtünk, mert hát 2 bottal folyamatosan volt kapásunk, és ebből most néhány halat hagy mutassak meg nektek, hogy milyen eredményt sikerült elérni, így a benti behordásos 250-300 méteres távolságról úgy, hogy a vaktába, a nagy semmibe mentünk be. Volt, amit már ki se hoztunk, már ott bent visszaengedtük, hogy le tudjuk tenni a szerkót is. Gyönyörűek, hát tényleg annyira örülök nekik. A balatoni pontyok. Ugye az előbb mondtam, hogy 8 darabot fogtunk bentről, és több volt, amit ki se hoztunk már. Biztosan van, akiben felmerül a kérdés, hogy jaj Zoli, hát most miért nem hoztátok ki a többit is, akkor lefotózni, stb. Hát erre van egy magyarázat. Sikerült egy gyönyörű, számomra nekem ilyen álom méretű pontyot fogni itt a Balatonon, ezért is van kitéve már az állvány, és hát szeretném, ha együtt örülnétek velem, hogy megnézzük, hogy mit is sikerült fogni. Ezt nézzétek! És itt van még benne a boiler, amivel fogtuk, az M1-es. Először akkor letárázzuk. Jó. És jöhet hal. Jó. Ezt tegyük ide alá. $18 kg, 350 g. Óriási.
őszinte leszek veletek, és ezzel nyilván nem más tavakat leértékelve, hanem nyilván ezeken a tényleg sokszor agyon telepített vagy intenzíven telepített vizekhez képest ez számomra több értékkel bír, mint ott egy 20 vagy 25 kg-os pony. Én őszintén elmondom nektek, lehet, hogy ezt sokan nem tudják, én életemben összesen 3-szor horgásztam a Balatonon. Ebből a második az volt, amikor a nulláztam, és most harmadjára vagyok itt. 48 óra, most lesz 10 órakor, hogy 48 óra itt horgászunk, és sikerült egy ilyen gyönyörű halat kifogni. 18 kg, 350 g-os, hát ez nekem óriási. Úgyhogy le is veszem, lefotózzuk, felvesszük, és akkor utána pedig engedjük is vissza minél hamarabb. Gyönyörű álomszép, csodálatos. Tényleg az embert rabul tudja ejteni a Balaton, ezek a gyönyörű pontjai. Na. Tudom, hogy ilyenkor felmerül, hogy milyen szereléket használtunk, ezt is engedjétek meg, hadd mutassam be nektek. Nincs túl bonyolítva, 27-es Masterpiece zsinort raktunk fel, ehhez pedig kötöttünk ugye vastagodó dobóelőtét zsinort, amit 27-esről 58-ra vastagodik föl. Ezt nyilván ezzel lehet játszani, hogyha egy picit levágunk belőle, hogy könnyebb lehessen összekötni, hogy a végén, hogy egy picit elvégnyodjon, de itt felesleges, mert itt a kagyló miatt meg ennek az nem baj, hogyha vastag, meg ezeknél a halaknál. Itt egy quick change, amihez egy 25 librás bodyguard horogelőkét, bevonatos horogelőkét raktunk föl, és ennek, mint ahogy tudjátok, szoktam itt az elejét 3 centit így lehúztam róla, lehántoltam, a többin ott van a kis bevonat, hogy védje a kagylótól. Nyilván ez nem olyan erősen kagylóálló, de mégis tud segíteni adott esetben. És ugye egy 4-es horog van feltéve, és ami még érdekesség, hogy tehát most is tényleg volt az, hogy az etetésből sokkal több, tehát hogy nagyon sok kapásunk volt, és sokszor ugye kisebb testtel 5-ös, 8-as, aminek nagyon örülünk, ne értsétek félre, meg hát sokan örülnének neki, csak amikor már egymás után több jön, akkor hogyha szeretnének szelektálni. Most ugye lehetne magyarázni, dumálni, hogy persze fel kell rakni a nagyobb csalit, minden, de feltettünk 30-as golyót, akkor is az 5 kilós elhúzta, úgyhogy igazából itt tényleg van hal, és nehéz szelektálni azzal, hogy most nagyméretű, tehát ha dupla 30-at feltesszük, akkor is elhúzza az 5 kilós, dupla 20-ast is felraktunk, azt is elhúzta, de amivel talán lehet szelektálni, hogy a hajszálelőke, tehát ugye a horogöblétől
Ugye én mindig szoktam mondani, főleg az ilyen agyontelepített vizeken, meg versenyeken, hogy 2-3 mm. Na itt most elhagytunk több mint 1 centit, majdnem 2 centit, de ezzel lehet játszani, hogy akár 8 cent, van, aki 8 centig is elhagyja a távolságot, ezáltal tényleg a kisebb halak hiába szívogatják, nem fog megakadni a horog, csak a nagyobb, amelyik egy nagyobbat rászív, az akad meg inkább, tehát ezzel lehet egy kicsit játszani, meg van, akik fluokarbon ölőkét használnak, mert ez kicsit merevebb, és akkor a kisebb hal nehezebben tudja fölvenni. És ide raktam a zsebembe. Tehát ugye itt a nagyot azt M1-essel fogtuk, ez egy gyári Wafters 24-es, és a C2-es versenyfőzőtből 2 20-as feltéve, tehát ez pedig így volt, ezzel halat is fogtunk, és ha megnézitek, ugye amiről beszéltem, itt még nagyobb a távolság, tehát itt már van 3-4 cm a horog öble és a csali között. És ezzel lehet talán valamennyit szelektálni, de nem mondom, hogy ezzel is totálisan meg lehet oldani, de ezzel lehet valamennyit játszani. És néhány szem csalit dobtam be mellé, tehát úgy, hogy ilyen 2 marékkal így eldobáltam körülötte, és akkor a magos etetésből pedig közvetlenül mellé etettem. Ebből a redvános magból, ami le volt locsolva a redván likviddel. Hát én nagyon elégedett vagyok, én nagyon örülök tényleg, főleg így, hogy egy ilyen rövid percára 48 óra alatt ilyen eredményt elérni, úgyhogy tényleg nagyon örülök, hogy itt lehettem, és ilyen eredményt érhettem el, de már most ezt nem akarom tovább szajkózni, csak még tényleg mindig a hatás alatt vagyok. És ha megnézitek, hogy tényleg ezek a technikák, amiket kitaláltunk, ez így együtt, ez a folyadék, a magok lelocsolva, és ezt ezt a folyadékkal le lehet locsolni, akár etetőanyagot is, vagy más anyagokat is, mert úgy tényleg ez most bebizonyította, hogy nagyon-nagyon tetszik a nagy haloknak. Így 48 óra után engedjétek meg, hogy egy kicsit összefoglaljam ennek a horgászatnak úgymond az eredményét. Tehát nekem, ha valaki ezt mondta volna előre, hogy ezt aláírom-e, ezt az eredményt, hát én azt sem tudtam volna, hogy írjam alá, hogy fú, hát egy ilyen tényleg nagyon szép halakat fogni, különösen ez a 18 pluszos. Én nagyon hálás vagyok, tényleg nagyon örülök neki. És akkor összefoglalva, ugye 48 órát horgáztunk itt összesen, ebből ugye a rövid távon, tehát ugye amit dobással horgáztunk és spomba letettünk, az teljesen megegyezett azzal, amit az előző filmben bemutattam. Ugye a beges technika, mint mondtam nektek, az egyértelműen lejött, hogy az M1-es kis csalik, ilyen 10-es, 12-es raktunk bele a naturpellet keverékbe, és sokszor jobbnak bizonyult, hogyha például nem raktunk annyira bele likvidet, de fogtunk azzal is, amikbe pedig a phase likvidet raktuk. Úgyhogy tehát az egyértelműen bizonyított innen, és utána pedig a másik dolog, ugye, tehát bocsánat, még amit fontosnak tartok elmondani, hogy ugye spombolni pedig a redván magmixet etettük, ami le volt locsolva szintén a redván likviddel, ezt etettük be, és akkor erre horgáztunk, ez is egyértelműen mutatta, hogy ez működik és tetszik a halaknak. A másik pedig, amit ugye behordással, a behordásnál pedig ezzel a magmixel és ezzel a folyadékkal leöntve, ezzel etettünk, és nyilván ott nem használtunk PBA beget, hanem amit bemutattam, szereléket, azt engedtük le, és akkor arra dobtuk rá a magot, plusz néhány csalit körbe eldobáltunk, és még ami plusz volt ugye, hogy megtaláltunk egy olyan kagylós márgás részt, ami úgy látszik, hogy nagyon rövid idő alatt tudta adni a halat. Hát sokszor tudok olyan horgásztársaimat, akik első nap be se húznak, hanem csak megetetik, első nap nem is horgásznak rá. Hallottam olyat, aki 2-3 napig is nem is horgászik rá. Hát én 2-3 óra múlva Gergő barátommal úgy gondolom, hogy sikerült nem kis eredményt elérnünk, úgyhogy hát szerintem ennél többet bizonyítani nem gondolom, hogy kell hozzátenni ez a dologhoz. Aki ezt elhiszi, annak ajánlom, hogy próbáljátok ki, tényleg szeretettel, őszintén tudom nektek ajánlani, és kívánok hozzá sok sikeres fogást, eredményt, eredményes használatot. Köszönöm, hogy velem tartottatok, és találkozunk legközelebb is a vízparton a következő újdonságokkal. Szervusztok!